Most azzal a videóval jövök nektek, amely tulajdonképpen egy kiegészítő videója a szülésélményes vagy szüléstörténetes videónak. Én egy Bababarát kórházban szültem, Kistarcsán a Flór Ferenc kórházban, mint azt már az előző videóban is említettem, és ez szokta érdekelni az embereket, hogy mit akar az, hogy Bababarát kórház, illetve hogy ez tulajdonképpen arra is kihat, hogy a szülés utáni napok hogyan teltek, úgyhogy erről fogok most egy kicsit mesélni nektek, ha ez érdekel benneteket, akkor tartsatok velem. Mint mondtam, én fájdalomcsillapító nélkül szültem, mert nálunk, szóval, hogy a Flór Ferenc kórházban ott alapvetően nem adnak fájdalomcsillapítót. Epidurálist akkor kaphatsz, hogyha előre lebeszéled ezt egy orvossal, és egyébként azt hiszem, hogy 60 ezer forintba kerül. Tehát, hogy ez nem olyasmi, amit ott a szülés közben eldönthetsz, hogy te mégis kérsz, bár mondjuk lehet, hogy korábban nem úgy tervezted, és alapvetően nem siettetik semmilyen módon a szülést, tehát nem adnak oxitocint. Nyilván nekem egy komplikációmentes szülésem volt, tehát én most ebből a helyzetből tudok beszélni. Biztos van, ahol vagy biztos van olyan szülés, amelynél valamilyen módon közbeavatkoznak, de nálam tulajdonképp semmire nem volt szükség. Gátmetszésem volt, azt említettem, de ez is előre meg volt beszélve az orvossal, hogy ez lesz. Ő azt mondta egyébként, hogy elsőre szülő nőknél szokta a gátmetszést hát javasolni, vagy végezni. Lehet vele beszélgetni arról, hogyha nagyon nem szeretném. De, és most megint ismétlem magam, mert erről az előző videóban szó volt, mivel a Balázs szívének állapota miatt én ezt nem akartam forszírozni, mert fontosabb volt, hogy ő neki ne legyen nagyon-nagyon megterhelő a maga a születés, ezért én gátmetszéssel szültem. Viszont voltak a szülőszobában különböző vajúdó eszközök, amik nem vajúdó eszközök, ez elég erős képzavar, hanem vajúdásnál segítséget nyújtó eszközök, tehát volt ilyen labda, volt kád, és még valami, amiről nem tudom, hogy mi volt az, egy valami szerkezet, sőt, szülőszék is volt, azt hiszem. És alapvetően a Flór Ferencben akár kádban is szülhetsz, nem csak vajuthatsz, viszont első babát nem szülhetsz kádban, csak ha már nem első szülésed, akkor szülhetsz kádban. Jó, volt aranyóránk, tehát amint megszületett Balázs, rögtön rám tették, és nem is egyet, talán olyan másfél órát is ott voltunk. Utána őt nem mosták le egyáltalán, tehát hogy 24 órán keresztül rajta volt a magzatmáz, és csak lemérték, de azt is már az aranyóra után lemérték, és utána vissza is kaptam őt. És amikor egy olyan másfél-két óra letelt ott a szülőszobán, ugye engem még közben összevartak, tehát akkor mondjuk két óra letelt a szülőszobán, ja, apás szülés volt, tehát arra mindenképpen van lehetőség, akkor engem áttoltak hát nem tudom milyen, az nem szülőszoba, nem tudom milyen szobának hívják, ahol a szobatársaiddal lakhatsz együtt, és a kisbaba is veletek van, mert hogy a Flór Ferencben rögtön megkaptuk a kisbabát, tehát tényleg kvázi úgy, hogy engem nem volt már erről, nem tudtam átmenni a szülőszobáról a szobámba, a rendes szobámba, nem tudtam átmenni, úgyhogy végül is tolókocsiban áttoltak, és akkor lefeküdtem az ágyamba, hát aludni, nem aludtam, de ezt majd elmondom, hogy miért nem, és a kisbabát is rögtön egy ilyen kis kocsiban, ilyen kis üvegfalú kocsiban ott mellém tették. Tehát azon kívül, hogy lemérték a babát, és talán egy 5 percre vitték el, a szülés után egy másfél órával, egy 5 percre elvitték
egy-két dolgot megnéztek rajta, mármint, hogy megvizsgálták, de hogy végig velem volt. És ugye az első 24 órában a baba gyakorlatilag végig alszik, úgyhogy ez az idő lenne hát alkalmas arra, hogy az anyuka is kipihenje magát. Na most, amire én nem voltam felkészülve, tehát amiről én nem tudtam, hogy szülés után is lehetnek még összehúzódások, mármint, hogy azt tudtam, hogy lesznek, de hogy olyan erősek lehetnek, hogy nem nagyon tudsz tőle aludni. Tehát egyrészt volt az, hogy nyilván, hát úgy fel voltam spanolva, hogy mégiscsak most született meg a kisfiam, első babám, és nyilván amúgy is nagyon-nagyon fáj ott minden lent, tehát nem csak tehát hogy nem csak az a fájdalom volt, amit lent éreztem, hanem valóban mély összehúzódások, tehát olyan fájások, amik a szülés alatt is, tehát amik a vajudás során fellépnek. Nyilván nem olyan erősséggel, tehát nem kiabálós fájások, de mondjuk olyanok, amiknél úgy hát azért úgy sziszenek, de mindenképpen olyanok, amikkel én nem tudtam elaludni. És hát nem olyan nagyon gyakran, de azért olyan, hát 8 percenként körülbelül, nem mértem az időt, most csak úgy satt fel kb. Mondom, hogy olyan 8-10 percenként, inkább 8 úgy jöttek ezek a fájások, és hát én nem tudtam ettől elaludni. Na nekem például ez meglepő volt. De hát ez az első 24 óra lett volna olyan, hogy a baba is alszik végig, és kellett volna pihenni, és hát nem tudtam, sajnos. Utána a baba már fölébredt, nem 24 órán keresztül aludt egyébként, tehát hogy megpróbáltam, segítettek is a nővérek szoptatni. Ez egy bababarát kórház, tehát itt nagyon-nagyon szoptatáspártiak, olyannyira, hogy nem, tehát nem csak, hogy nem adnak cumis üveget a kisbabának, hanem igazából nem is engedik. Tehát, hogy a szobatársam, aki akkor már, hát nem tudom, 2-3 napja volt bent, tehát már úgy volt, hogy hazamehet, annyit esett a babájának a súlya, hogy nem engedték haza. Ő adott pótlást, mármint, hogy őt instruálták, vagy mondták neki, hogy adjon pótlást, de csak fecskendővel szabadott pótlást adni, hogy ugye ne zavarjon be a szoptatásba, mert ez sok kisbabánál problémát jelent, hogyha kap cumis üveget, akkor utána már nem tud úgy megtanulni, vagy már nem tud úgy visszaállni, attól függ, hogy életének mely szakaszában kap cumis üveget, tehát hogy nem tud visszaállni a szopizásra. Ezt nagyon jónak tartom, hogy a szoptatást ennyire segítik, és tulajdonképp tényleg segítik. Tehát én nem voltam ebben, hogy mondjam, szemérmes vagy szégyenlős, hogy merjek segítséget kérni, és hogyha nem ment, mert a legelején valóban nem ment, meg nagyon aluszékony volt Balázs, én mentem, csöngettem ott a csecsemősöknél, és mindig jött valaki segítség, és legtöbbször tényleg nagyon, tehát, hogy mondjam, valóban segítség volt, aki jött, és amiket mondott, meg amiket ő mutatott. Úgyhogy végül is tudtam szoptatni Balást, aki, mondom, nagyon aluszékony volt, tehát állandóan csipkedni, ébreszgetni kellett, de ez a része ott a kórházban akkor teljesen rendben volt így. Én végül is 3 éjszakát töltöttem bent, vagy 4-et? Várjunk csak, hétfőn szültem. Nem, 4 éjszakát töltöttem bent, mert hogy este született Balázs, és 72 óránál előbb nem engedik őt haza, tehát akkor még egy napot bent töltöttem. És nálunk tényleg végig nálunk van a kisbaba. Egyedül fürdetésre viszik el, ami körülbelül, hát hogy mit mondjak nektek, 10 perc. És megmondom őszintén, hogy az viszont egy, hát hogy mondjam, megváltás, amikor 10 percre odaadhatod a kisbabádat. Mondom ezt mind úgy, hogy nagyon hálás vagyok, hogy végig velem lehetett. Tehát, hogy én ezt nem csinálnám ilyen értelemben másképp,
mert tudom, hogy nagyon sokan mennyire nehezen élik meg, hogyha nincsen aranyóra, hogyha nem lehet náluk a kisbabájuk, és meg is értem, hogy ez nagyon nehéz. Nálam az volt nagyon nehéz, hogy viszont amikor már, hát tényleg ugye 4 éjszakát voltam bent, én határozottan emlékszem, hogy nagyon-nagyon kevésszer sikerült elaludnom, mivel a babát, hogy 3 óránként föl kellett kelteni, hogy egyen, ezért én néztem az időt a napok alatt, és hát ezt, hogyha én nem így élem át, akkor, és nekem mondja valaki, én valószínűleg el sem hiszem, 3,5 órát aludtam szülés után, 4 éjszaka, vagy 4 nap alatt. Összesen. 3,5 órát. Tehát ha ezt nekem valaki mondja, én nem hiszem el, hogy ez lehetséges, vagy hogy ez, hogy mondjam, túlélhető, vagy kibírható. Nagyon-nagyon-nagyon nehezen éltem meg ezeket a napokat. Nagy örömmel, hogy túl vagyok a szülésen, és hogy jól van a kisbabám. De nagyon-nagyon nehezen. Eleve ugye voltak szobatársaim, ami egyrésztről nagy segítség volt, mert mondjuk, ha a mosdóba ki akartam menni, akkor addig ott hagyhattam a kisbabámat. De azért remélem, hogy úgy érzitek, hogy amikor arról van szó, hogy kimehess mosdóba, és hogy az mekkora segítség, hogy van ott szobatárs, akire ott tudod hagyni, hogy arra, hát mondanám, hogy 2 perc, de szülés után kimenni mosdóba nem 2 perc. És tényleg, szóval remélem, hogy érzitek, hogy amikor ez is nehézséget jelent, hogy 5 percre ott hagyhasd a babádat, akkor el tudjátok képzelni, hogy 4 napon keresztül ez mennyire nehéz, hogy nem tudtok szusszanni, hát nem hogy aludni, de hogy úgy igazából, hát úgy semmit csinálni. Tehát, hogy a másik, hogy az is mondjuk különböző lehet, hogy kinek mennyire fáj a gátsebe. Nekem begyulladt a gátsebem, tehát én szülés után 2 hétig ülni nem bírtam, és még fekve is folyamatosan fájt. Tehát minden olyan mozdulat, hogy benyúlni a babáért a kis, hát mi ez, ilyen kis hordozó, olyan, mint egy bevásárlókocsi egyébként. Ezen nevettek is, hogy tényleg, ahogy tolom ki a babát, olyan, mint hogy egy ilyen bevásárlókocsiban tolnám, szóval, hogy ott van az ágyam mellett, és az is nagyon fájdalmas, hogy benyúlni a babáért, és kivenni őt. Tehát el tudjátok képzelni, hogy ott, hogy el kell látni a babát, pelenkázni kell, ha sír, akkor ringatni kell, fölállni vele, stb. Tehát, hogy ez azért nagyon-nagyon megerőltető szülés után. Azért nagyon le van robbanva az ember, tehát, hogy nem mozog könnyen, és az, hogy a babát egyfolytában el kell látni, az öröm, hogy megtehetem, és egy nagyon-nagyon nagy kihívás. Az utolsó éjszaka már egyedül voltam bent, mert hazamentek a szobatársaim, és ez olyan szempontból jó volt, hogyha sírt a kisbabám, akkor nem volt az baj, hogy ott sír, mert nem éreztem azt, hogy fú, rögtön úgy csitítgatni kell, mert ugye így az emberben benne van, hogy nem akarja, hogy a szobatársait fölébressze, vagy a szobatársak babáját fölébressze, úgyhogy én volt, hogy már annyira sírt Balázs, hogy kimentem éjjel a folyosóra, és ott próbáltam nyugtatgatni, mert tényleg nem akartam zavarni nagyon a szobatársakat. Viszont olyan szempontból meg nehéz volt, hogy amíg én kimentem mosdóba, vagy el akartam menni zuhanyozni, akkor sem tudtam őt otthagyni. Balázs fölsírt. Visszatértem, és megpróbálom még elmondani, amit így a végére szántam nektek. Az volt még bennem tehát, hogy szeretnék arra kicsit reflektálni, hogy szívesen szülnék-e még egyszer bababarát kórházban, illetve ebben a kórházban. És erre a kérdésre a válaszom azt, hogy igen. Alapvetően igen, mert örültem annak, hogy
tényleg maga a szülés is, hogyha én nehezen is értem meg, de úgy orvosilag, meg a szülésznőnek, orvosnak a hozzáállását tekintve minden rendben zajlott. Hogy én ilyen szempontból teljesen elégedett és hálás vagyok végül is a szülésemért. Ami viszont a kórházi napokat illeti, jónak tartom, hogy végig velünk lehet a kisbabánk, de egy kicsit azt érzem, hogy ezt is egy kicsit túlzásba lehet vinni olyan értelemben, hogy én tényleg úgy éltem meg, hogy a végkimerülés szélén vagyok, tehát amikor már napok óta nem aludtam, és eszembe jut most az, hogy az utolsó éjszaka, amikor ugye említettem, hogy egyedül voltam már csak, egyáltalán sehogy nem bírtam eldajkálni, elaltatni Balást, és olyan szinten voltam kimerült, hogy bementem a csecsemősökhöz éjszaka, becsöngettem, és mondtam, hogy én nem tudok már mit csinálni, tehát hogy bőven erőmön és energiámon felül vagyok, nem tudom elaltatni, de hogy nem, tehát hogy el fogok ájulni, és nem, egyszerűen úgy éreztem, hogy nem is biztonságos, hogy Balázsral legyek. És az olyan jó volt, ott hálás vagyok, vagy hálás voltam nagyon azért a szülész, nem szülész, csecsemős nővérért, aki tényleg úgy megszánt, látta rajtam, hogy tényleg nagyon-nagyon ki vagyok, és megszánt, és azt mondta, hogy hagyjam ott egy-két órára a babát, és próbáljak meg addig aludni. Úgyhogy így történt meg, hogy a negyedik éjszaka kaptam 2 órát, és ebből a 3,5 órából az 2 óra, azaz a 2 óra, amit ott a negyedik éjszaka tudtam aludni. Egyébként az volt az abszurd, hogy Balást akkor ugye ott hagytam 2 órára a csecsemősnek, és én meg lefeküdtem, tök csönd volt, mert egyedül voltam a szobában, és nem bírtam elaludni. Egyszerűen annyira rosszul voltam már, vagy nem is tudom, hogy és ezen idegesítettem magam, és kaptam 2 órát végre, hogy aludjak, és nem bírok elaludni. De aztán valahogy csak sikerült, és végül is így adódott, hogy az utolsó éjszaka aludtam 2 órát, és abban az állapotban, amiben akkor voltam, ez így, tehát, nem tudom, így mindennel felért, és 2 óra múlva fel is ébredtem, és mentem vissza a Balázsért, és visszavittem magamhoz. Tehát, hogy ezt csak azért meséltem el, ezt viszont nem tartom mondjuk annyira jónak, mert jó az, hogy velünk van a baba egyfolytában, és neki is az a jó, hogyha velünk van, de az senkinek nem jó, hogyha ilyen, tehát olyan szinten készíti ki magát az anyuka fizikailag, hogy igazából nem tudja már ellátni. Tehát én, amikor hazajöttem, hiába még mindig nagyon-nagyon fájt a gátsebem, nyilván nagyon, tehát eleve iszonyú, kimerülten jöttem haza, de önmagában az, hogy mondjuk valaki a kezedbe adja a babát mondjuk szoptatás előtt, és mondjuk ugye ez a férjem volt, mert hogy itthon már ketten voltunk, ezek annyira felértékelődnek, és ezek mind hatalmas segítséget jelentenek, mert hogy ugye ott a kórházban nem jöhettek be a látogatók a szobába, mivel hogy szobatársak voltak, és nyilván nem jó az, hogyha egy átjáró ház a szoba, úgyhogy én zuhanyozni akkor tudtam gyakorlatilag elmenni, amikor jöttek szüleim vagy tesóim látogatóba, és én kitoltam nekik a babát, és addig elugrottam zuhanyozni. Vagy hogyha a szobatársak addig vigyáztak rá, de nyilván nem akarod a szobatársadat se azzal lekötni, meg azzal terhelni, hogy a te gyerekedre vigyázzon, miközben ő is nagyon nehezen van, meg nehezen mozog, meg minden. Úgyhogy ezen a részén egy picit lazítanék, hogy azért lehessen letenni a babát egy picit a csecsemősökhöz több időre, mert volt, hogy utolsó, amikor egyedül voltam, és nem lehet a babát egyedül hagyni, ezért mikor elmentem zuhanyozni, leadtam, akkor már másik csecsemős volt, nem ez az éjszakai, akiről beszéltem, és mondta, hogy jó, de ne túl sokáig. Hát ezt nem is értettem, hogy mire gondolt, talán még mondta is, hogy de 10 percnél ne tovább. Ezt egy kicsit furcsának találom, hogy
azon a, tehát hogy tényleg a baba nem lesz attól semmi baja, hogy miközben alszik, a közben nem én nézem, hanem mondjuk egy csecsemős, vagy esetleg más is megpróbálja eldajkálni, nem csak én. Na mindegy, szóval ez a rész, ez mondjuk egy elég nehéz volt, de ilyen szempontból nagyon nagy megkönnyebbülés volt hazajönni, és itthon már nem egyedül tölteni vele az éjszakákat, és egyedül gondozni őt, hanem Boti azért csak segített, és ilyen módon tényleg nagyon nagy segítség volt itthon lenni végre. Jó, igen, azt hiszem, hogy ennyit szerettem volna mondani. Remélem, hogy ezek az infók vagy hasznosak voltak számotokra, vagy legalábbis úgy érdekesnek találtátok. Én most elköszönök, de remélem, hogy találkozunk egy legközelebbi videóban is. Ha tetszett nektek ez a videó, akkor lájkoljátok, iratkozzatok fel a csatornámra, és beteszem a leírásba a további ehhez a témához kapcsolódó videókat, hogyha azok érdekelnek benneteket, akkor rögtön meg tudjátok találni. Legyen nagyon-nagyon szép napotok, sziasztok!